A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Hát ennyire hallgathatunk az Országos Meteorológiai Szolgálatra, mert most süt a nap szerintük. De hát abból látszik, hogy hoztunk egy kis erdei manót magunkkal, és hogy egy híres korábbi beszólással érjek, van az időjárással egy kis anomália, úgyhogy hát mára ez jutott nektek is és nekünk is, viszont legalább két olyan autó van, amit úgyse tudunk mihez mérni, úgyhogy szerintem nem árt nekik ez az időjárás. Az egyik egy Daihatsu Charmant, a másik pedig egy Mercedes busz, ami ráadásul ilyen busz, ami ráadásul ilyen Marco Polo felszereltségű, ami azt jelenti, hogy nagyon jól el lehetne menni vele kirándulni. Megmondom őszintén, tudom, hogy kamerán kívül már szétszeregetted, mert tudom, hogy tetszik, de a Charmanttal kezdünk. János, mit kell róla tudni? Azon kívül, hogy tudom, hogy öcsém haverjaié, tehát ez a 24H-s olajsári team, igen, akiknek ilyen Daihatsu becsípődése van. Nem, azt szerintem az öcsémnek van, csak ez terjed ez a kor. Tehát ha ő fertőzi a haverjait? A somájét, tehát mondjuk ki a somáját a vas, mert másnak nem nevezném. Ez egy nagy darab vas. De nagyon jó térig úgy van rajta. Igen, igen. Viszont így eltalálta. Soma valami beépülése van itt az időjósokhoz, mert igen, ő egyedül tudta, hogy milyen idő, hogy kell gumizni. Viszont megkérdeztem tőle, hogy pontosan milyen a kocsid, meg mit tud. Ezt a Böske jobban tudja, mint kiderült, az öcsédet így hívják ők, úgyhogy az öcsédhez fordultunk. Tehát hogy... úgy van a tulajdonában a kocsi, hogy igazándiból az öcsém beszélte rá, hogy vegye meg, és azt se tudja, min ő. Igen, hát úgy nagyjából tudta azért. Hát Daihatsu. Beletalál. Nem, még ugye a motorba is, egy 1.6-os, ugye karburátoros, 80 lóerő. Ő a kilovattot tudta, de mondtam, hogy eltalálta végül is. Úgyhogy, de amikor mondta neki, hogy 5 sebességes vált, hogy mi? Döntsétek el! Ja, még soha nem kapcsolt 5-et, mert azt hitte 4-es. De alapvetően ugye, amit főleg kiemeltek az, hogy ez ilyen billegős lesz, tehát ne lepődjünk meg, és ez... És ez kiemelt? Igen. Tehát, hogy a szériában ilyen, nem azért már rossz vagy minden, hanem ez egy ilyen siklóautó lesz. Láttam, amikor hozták és megálltak vele, hogy az elejére így rátámaszkodtak. Siklik, mint az amerikai autók így hullámzik, úgyhogy ez nagyon billegős. Tényleg, erre főleg igaz. Bársonyülés. Bársonyülés, légrugózás, siklik, mintha szaron csúszna. Figyelj, ez egy TLX, egy gyári bársonyülés, puha légrugózás, siklik az úton, mint a szaron csúszna. Érzem. Röhögjél, hülye gyerek. Nem szabad filmet nézni. Ezt most már napok óta látom, hogy nem szabadna filmet nézni. Jó, ezt tudjuk róla. Igen, igen. Meg az jó volt, hogy mondom, de hogy még valami nyitott diffi, mondom, ezt így kiemelitek, mondom, nincs miről beszélni a kocsival, ezért minden lejön az ablak. Igen. Nekem az ott a vicces, megérkeztünk reggel, és a Csabi odajött, és rámutatott a kocsira a sátorból, hogy megnézte a listát. Azzal megyünk? Igen. Tényleg? Mondom, igen, ez egy nagyon jó kocsi. De tényleg? Igen. Csabi, mit vársz a mai naptól? Napsütés. Egy kis napsütést, hoztam naptejet, de egyelőre még nem kell bevetni. Hát meg ugye a másik, hogy ma biztosan nem fog esni. Ja, az volt, hogy ma tuti nem esik. Mai nap biztos nem, úgyhogy egész sok slick autó lett volna. Hogy mit várok tőle? Hát remélem visszaérünk vele, úgyhogy én bízom benne, mert egyébként így a vizes füvön sétálgatni nem lenne olyan jó. Úgyhogy hát én tényleg optimista vagyok, hogy visszajön. De azt néztem, hogy a kocsi korához illó korú téli gumi van rajta. Aha, fel minden? 80-ból. De azért ezt is melegíteni kell. Persze. Nem alágyújtunk maximum. Romlanak az esélyeink, azért kétszer 2 körről van szó. Tehát azért azt... nem kéne melegíteni, mert fogy. Azt ki kéne bírni. Na jó, lássuk. Aztán majd fogtok csak csodálkozni. Lehet, hogy egyen melegebb van benne. Igen, nem, menj el, Janni, nézzük meg. Jó idő van nézzük meg. Azt lehet, hogy kéne forgatni, beülünk mind a 3-an. Persze, kamerák meg itt maradnak. Egyébként jó lenne. Én beülök, sehova nem ülök be veletek. Meg ebbe tök kényelmesen be tudnál. De egyébként tényleg a üléskárpit tök jó. Bársonyülés? Ja. És ugyanaz visszaköszön az ajtókárpiton. Menő. Jaj. Mondjuk a kárpit az lifeg, de... Lemegyek a lista aljára. Jó? Pöcröf! Hát szerintem a rolleredet azért megfogjuk. Nem áll, van itt azért Sarád, meg öcsinek is van a Cuore, az szintén öcsié, tehát azért, na. Azért van mezőny. Van itt Target. Samara, Lada Samara 1002 T1-es busz. Hát azért, meg a zöldséges merci. 115, igen, 601-es Trabant. Rendőrkon. Van itt baj a lista alján.
És ez megtetszett öcsét barátjának. Yeah, öcsém fertőzi a haverét ezzel a Daihatsu márkával. Én nem is értem. Én is keresem a választ, hogy... Azt választották versenyautónak is, ugye? Óriási a brigád. Óriási. De egyébként ahhoz képest, hogy fiatal 20 éves kölykök, és hogy ilyen termékeket szeretnek, az meg szerintem tök menő, mert... Így van. Mert nem csak a Porsche. Meg nem ez a hülye villanyvilág, hanem ők életben tartják a múltat. A karburátor. A karburátor. Mai fiatal azt se tudja, mi az. Még én sem nagyon. Ugye? Hát mert fiatal vagy. Fia, azt kell mondom, hogy egész jól megy János. Szerintem mosolyogva fog kiszállni. Ennyi! Hoppá. Colin! Ráhúzta a racsnist, vagy mi volt? Szerintem gyertek hátrébb. Lehet, hogy csúszik? Sírok. Éha. A busz az összkerekes. Sokat fog segíteni. Figyeljetek, erre az időjárásra ez a beállítás térigumival nem kell lóerő, gondold el. Jó a setup. 80 lóerő, és hogy lehet keresztbe menni vele? Hülyeség az a tapadás. Minek az? Meg a lóerő. Idősebb Vida János megmutatja. Na azért most másodikra megtisztelte, jó most van. Már ésszel. Nem. Szegény Zsóti a drónnal nem tud olyan lassan repülni. Most már azért megkapta a téli gumi a hőt, úgyhogy... Már most már bevele. Nézd meg, ott ráhúzta a racsnót, ennyi! János. Első kör. 1 perc, 7,653 Figyelj. 1 perc, mondtam, hova kell lőni. Szamara. Szamara. Teljes idő, 2 perc, 6,967 ezred. 2 perc, 6,967-es. Figyelj, elfogadjuk, hogy ebben ennyi van, vagy menjek én? Nem, menjél. Ha én látni akarom. Mondom, hogy mosolyog. Örül neki. És van jó illat. Fölmelegítetted, János. Zseniális. Az első csúszás, az direkt volt, vagy ott kicsúszott? Az ennyi, tehát hátsó tapadás az így mértékkel. Figyelj, 1 perc 7,653, ami azt jelenti, hogy például OT Samarát, meg a zöldséges Mercit, meg Trabantot, meg ilyeneket azért meg tud verni, főleg ilyen körülmények között, ez szerintem egy remek eredmény. Csabi nem akart menni, mondom, dehogy nem. Mondom, hogy szerintem ebben ennyi volt, ez Carforce. Nem, tessék megmutatni. Ezt nem a gázzal csináltam, ezeket a szögeket. Oké. Ilyen öcsémnek nagyon nagy mákja van azzal, hogy rossz idő van, mert így 3 másodperccel lassabb, mint a Q-óréja. Ilyen nulla tapadás van, tehát így... Óriási. Meddig forgattad? 5000 körülig, de tök szépen megy. Menne feljebb is, csak nem volt szívem. Jó, nekem sincs. Figyelj, kívülről nézve mindenkinek nagyon élvezetes volt. Belül. Főleg az első. Ja, ablakot ne törölj, ugye azért álltam meg, mert ott a jobb oldali ülésen van az ablaktörlő lapát. Tehát a ja, erre erősebb volt, mint a lapát. Aha, jó. Ennyi. De tudok törölni, várjál. Hát csak ugye most nincs rajta, visszarakom. Így. Jó lesz ez. Igen, ne törölgessék. Szóval nagyon élvezetes volt. Az új körre itt előttünk olyan szépen gyorsították ki. Borzasztó. Egyszer kérdezted, hogy kell menni murván kétkerekes autóval, hogy majd tanuljuk meg. Aha. Így, hogy olyan érzésed legyen, mint hogyha összkerekes lenne. Most pont úgy mentél. Nagyon kis menőn néz ki. Miközben mentél, azért a fiúktól megkérdeztük, hogy tényleg öcsém fertőz mindenkit a csapatba ez a Daihatsu mániával. Hát ez egy betegség. Igen. Sajnos nincs rá ellenszer. Még. Annyira ritka ez a betegség, hogy... Még nem találták ki. Nem. Ott a sikánféktáv is izgalmas. Igen? Megblokkol az eleje.
De nyilván az a hátsó balosunk, ami a legkritikusabb. Ő is jön keresztbe? Nem, csak picit. Nem, figyelj, lehet, hogy jobb időt fog menni, mint te, mert igen. Kevesebb a hiba. Markánsan kevesebb a hiba. Na, jó, azért belemozgott. Nem volt olyan bátor, mint én. És ez egyáltalán nem baj. Igen. Hú, ha megfutja viszont a öcsét kocsijának az idejét, akkor szénécikizzük. Fél vízen? Akkor nagyon. Igazából, ha már közelébben megy, akkor... Hát abszolút, mert akkor annyival másabb az időjárási körülmény, mint ami akkor volt. De azt láttam, hogy mosolyogva szállták ki, tehát hogy ez egy élvezetes kis kör volt. Tehát ahogy kinéz, annál jobb állapotban van. Ennyi. Új, hát keresztbe ment ott is. Figyelj, már most már tapad. Megmelegedett. Yeah. Az is nagyon vicces volt, hogy ráúttad Racsin is, és úgy visszafordult-e. Hát tudtam, hogy arra fele nem nagyon tapad, tehát nem kell túl sokat. Első kör, 1 perc, 4,150 ezred. És megcsinálta a kórét! Tényleg? 4,150 ezred. Teljes idő, 1 perc, 59,494 ezred. 1 perc, 59,494-es. Figyelj, a 21.06-ot, Tavriát, öcsém kóréját, meg még egy pár dolgot azért meg tudott előzni. Ez már egy egészen elfogadható idő. De ugye ott van a mércének a 3.16, az E21-es, ugye a szkorba hasonló igen, is. Az 2,5 másodperccel gyorsabb, csak hát ott akkor nyár volt. Igen, tehát azért az... Azt kell mondanom, hogy ez egy csodás eredmény. Igen. Szerintem élvezte. Mosolyogva száll ki ő is. Hoztam nektek ajándékot. Mit találtál? Még valami? Kazetta? Jimmy? Jimmy kazetta. Soma nem áll. Soma, ez a tiéd, vagy a kocsival jött? Nagyon jó, nem azért. Figyelj, akkor nem azért integetnek át, mert tetszik a kocsi, hanem mert ez szól. És nem így, hanem így. Te hülye vagy? Nagyon menő. Szóval van egy stílusa. Azt hagyján, de versenyautónak képzelted, mert hogy 3 másodperccel jobbat mentem, mint a Jani, és így megverted öcsém kóréját, meg még nagyon sok mindent, úgyhogy nagyon sokat javítottál. Nekem megjött a tapadás. Biztos. Nekem megjött. Megcsúszott, de nem vészesen, úgyhogy az igazság, kár lett volna kihagyni, úgyhogy köszönöm a lehetőséget. Nagyon vicces volt, ennyit kevés autóban mosolyog az ember. Nagyon menő. De hogy jobban egybe van, mint kívülről kinéz, nem? Igen, sokkal rosszabbul néz ki, mint amilyen. Igen. És ez a pozitív. Tényleg, azért mondom, hogy félve ültem bele, de nagyon jó kedvűen szálltam ki, mert ez nagyon vicces. De hogy van egy stílusa, tehát szerintem a maga korában... És mikor ezt ugyanezt lapjával, keresztbe... Azt először elcsúsztál. És tornázós közben mondod, van ennek egy stílusa? Igen. Koppon a kormány, nyomom a gázt, és így megy keresztbe. Jó kis bársonyülésben, mi? Ugye. Na ugorjunk át akkor a másik autóra, ami hát egész más fog képviselni. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Na, hát busz, ahogy az elején is említettem, méghozzá Merciből. Csabi, neked van hozzá kötődésed, és hát érdekelne, hogy ez a Marco Polo felszereltség, ez segít-e itt nekünk bármit is? Nem. Nem? Hát a teteje nehezebb, mert ugye Marco Polo az azt jelenti, hogy ennek kinyitható a teteje, ilyen sátor tetővé, és van fönt egy ágy. Igen, persze. Tehát az csak állóhelybe praktikus, de hogy lényeg az, hogy kinyitható, és ott lehet vele kempingezni, meg minden, mert ott fönt van egy ágy, ahol lehet pihenni, és még lent is ugye ágyán nyitható a második, harmadik üléssor, tehát gyakorlatilag akár 4 ember is kényelmesen tud. Plusz ezen még egy kis elősátor van, az mondjuk most jól jönne. Igen, szóval ez egy olyan busz, ami még így kempingezésre is kicsit optimalizált.
És mindez AMG felszereltséggel nagyon szép formátum, milyen erőforrással dolgoztok? Ugye ebbe a legerősebb motor van, ami elérhető V-osztályhoz, és ugye ez tavaly óta elérhető, hiszen ez már a 300-as modell, ugye az 2 literes dízel, de 239 lóerős és 500 Nm-es forgatónyomatéka van, összkerékhajtású, 9 fokozatú automataváltó, úgyhogy ezek elég jó adatok szerintem, így kategóriájában, meg a V-osztályban ez a legerősebb verzió. Nyilván nem tudjuk mihez hasonlítani, mert sose volt még itt ilyen busz, de maga az adatok, amiket mondott a Csabi, azok nem rosszak. Mire számítasz, Jani? Hát igen. Azért az önsúly az olyan 2,3 körül van. Amúgy meg egy jó nagy darabas, meg az, hogy magasan van a súlypontja. Igen. Tehát nem feltétlenül idevaló, de pont ezért szerintem érdekes lehet, hogy más nem idevaló autókhoz képest milyen. Mit tud meg egyébként tényleg az alaplistában hova kerül? Igen, meg tényleg ez, hogy ez most szerintem plafon. Tehát igen. Ugye motorisztikusan is, meg ugye a Marco Polo felszereltség is. Tehát biztos, hogy az még súly egyébként, gondolom. Sajnos igen, hát ugye a tetején az a kinyitható sátor azért most nem tudom hány kiló, de így tippelnem kéne azért 40 kiló plusz, és ugye a legtetején az autónak. Ja. Játsszuk le, nézzük meg, hogy mit tudtok ebbe a csodálatos időjárásba. Nekem mindegy. Az jó, de dönteni kell. Megyek én melegíteni, hogy mehess vele egy jót, úgyis neked van V-osztályos tapasztalatod. Igen. Viszont ezt azért tényleg melegítsd meg, János, kérlek meg. És tanulva az előző körökből óvatosan. De nagyon menőn néz ki. Hát figyelj, nekünk van ennek az elődje is volt, meg mire ez az adás lemegy, addigra remélem, hogy már ilyen van, de nekünk nagyon bevált, annyira praktikus utazóautó, és a kutya, a gyerek, a bicikli, minden belefér. Nem kell annyira gondolkodni, hogy hogyan sakkozzál meg, szétszerel, összeszerel, meg hát gondolom, ilyen modern motorból egyébként olyan sokat sem fogyaszt, főleg utazás közben, nem, tehát abszolút, hogy ez tök vállalható. Tehát bőven 10 alatt el lehet vele menni minden körülmény között, és azért az szerintem azért az ekkora, úgyhogy elviszel mindent, meg egy ekkora doboz. Így van, összkerékhajtással. De ez egy nagyon szexi doboz, tehát hogy nekem ez így tényleg a forma maga nagyon tetszik. Hát ugye az AMG csomag egy kicsit dob rajta, mert azért van oldalt küszöb, az eleje is sportosabb, hátul egy icipici kis tetőspoiler, meg a lökhárító is kicsit sarkosabb, tehát egy picit ilyen sportos dizájnt ad neki. Nekem is az a felszereltség tetszik. Ez a Marco Polo annak jó, aki kihasználja azt, hogy tud kempingezni vele, vagy valahol ott alszik, útközben gyakran előfordul, vagy egy ilyen kis rövid hétvégi kirándulás. Nekünk ilyen izének lenne jó, ilyen forgatós cégbusznak. Igen, csak hát azért úgy van ára. Van ára sajnos. Hát ugye, de hozzátéve, hogy nagyon konkurenciája nincsen, hiszen egyedül a Volkswagen Multi van, ami még hasonló kaliberrel bír. Ugye ott is van egy California kivitel, ami hasonlóan ilyen kis sátras. Aha. Egyébként senki másnak nincs ilyenje. Úgyhogy de a sátor nélkül se, tehát ez a két típus, ami egymás konkurenciája, azon kívül gyakorlatilag vannak ilyen kis buszok, csak azok nem ilyen minőségűek. Aha. Azok inkább ilyen teherautóból buszával. És a nagyságrend az ilyen 20-30? Hát a motorizáltság meg felszereltség függő, de azért ha 300 meg összkerék, meg jó felszereltség, meg minden, az 30 környéke. Igen. Jó, hát de csodaszép járműved van, csak hát azt igen, azt meg kell fizetni. Hát igen. Hozzátéve, hogy ez nem csak azért, mert Mercedes, mert a Volkswagen se olcsóbb. Igen. Tehát, hogy az a két gyártó teljesen összeáraszta ezeket a modelleket. Hát azt tudom, mert egyébként azt annó még vizsgálgattam, hogy transporterből egy ilyen tárgyalóbusz, az tud 40 is lenni bármikor. Igen. Ez nagyon kemény. Igen. Hozzátéve, hogy sok tekintetben sokkal kényelmesebb, mint egy nagy limuzin, mert van benne fejtér, persze, tényleg akár tárgyalóbusz, és például a V-osztályban tudsz olyan második sorban olyan fotelokat rendelni, ami teljesen hátradönthető, masszázs, fűtés, hűtés, minden. Tehát szóval szerintem egy S-osztálynál nagyobb benne a komfort. És talán egyébként nem annyira polgárpukkasztó. Mert hogy, talán kevésbé. Mert hogy kevésbé gondolják, hogy mennyire drága dolog. Igen, és nem az van, hogy egy luxus nagy autóval jársz, hanem egy jó luxus busszal, de az sok embernek csak egy busz. Igen. Ami majdnem olyan, mint egy Vito. Igen. Úgy mondanám, hogy észre lehet venni a pályán. Halad.
halad, és úgy látszik, hogy megy, mert hogy akkora. De azért olyan nagyokat billen. Igen. Szóval az az igazság, hogy én szemre nem mondanám azt, hogy, hogy lassú. Nem, semmiféleképpen. De azért annak örülök, hogy nem keresztbe megy vele. Ja, annak én is. Egyébként ezt is Norbi barátomnak köszönhetjük, ugye kereskedőként, aki nagyon vicces, mert azzal szórakozik, hogy saját YouTube csatornát üzemeltet, mert minden autójáról, amit értékesít, arról videófelvételeket csinál, és úgy teszi föl, hogy már ne csak fotó alapján tudja választani, és egyébként ez tök menő dolog. Tök jó. Főleg manapság, amikor azért az ember, ha nem muszáj, nem mozdul ki. Igen, és ilyen 5 perces videó végignézed, azt akkor nem kell fölhívogatni kérdésekkel, mert mindent megmutat, hogy mi a valóság. Tök jó. Ja. Úgyhogy ha valaki jó használt autót akar, őt keresse? Hát figyelj! Jó megoldásnak tűnik őt keresni. Egész szépen gyorsít ki. Teljesen amikor egyenesbe kerül. Jó, hát ez a legerősebb. Időmérés első kör. 1 perc 0,269 ezred. Tehát 1 perc 0,269-es. A teljes idő 1 perc 53,27 ezred. 1 perc 53,027-es. Figyelj, azért a Remnél csak 1 másodperccel lassabb, ami nem olyan régen volt. Navarrát megver. Igen. Ilyen időjárási körülmények között. Szerintem ez teljesen rendben van. Jó sztori, igen. Teljesen rendben van. Mert a Rem az nagyjából súlyban megegyezhet vele. Igen, igen. Csak az 5-7 Hemi. Csak az 5-7 Hemi, igen. Azt ne felejtsük el. Jó, mondjuk ott a hajtása nem stimmelt, mert ugye csak kapart az egyik hátsó kerék, és nem volt semmi. Hát az élet. Igen. 1 perc és 269 ezred, ami azt jelenti, hogy megveri például a Navarrát, de hogy a nem olyan régen tesztelt és súlyban egyforma 5.7-es Hemi Dodge-nál 1 másodperccel lassabb csak. Az simán benne van, mert én még közben az első körben még így állítgattam. Kinyitottad a sátrat? Hát meg megint ugye elindult magától az ablaktörlő, és ugye gyorsan le kellett állítani a kanyarba. Ja. Úgyhogy így megnyomogattam, hogy ezért sportmódban legyen, de ez csak a váltót változtatja szerintem. Igen. És milyen élmény? Mert egyébként nem nézett ki rosszul. Tök csöndes, meg olyan alapvetően jó, a sikánon rossz élmény és átmenni, hogy így berugózik és közben ugye dől is, az már olyan nem annyira jó, de mindenhol máshol meg ilyen nagyon egybe van, meg ugye szerintem merevebb, mint egy ilyen átlag ilyen kis busz. Tehát, hogy nem éreztem most, hogy nagyon nyeklene nyaklana. Amikor annó utcán teszteltük, tudod, akkor nem szerettük a hátsó futóműven a hátsó ülést, így gyorsan menni vele? Hát most elülültünk, tehát nem tudom, ugye átülve volt az, és csak akkor rossz. Szerintem tök mondom, a rázókon ez szépen átmegy, tehát, hogy nem egy olyan sportos érzés, viszont szerintem jobb. Az meg ugye az elején ilyen lassan indul el, és utána hirtelen elkezd dolgozni. Amikor elkezd dolgozni szerintem a turbó rendesen, akkor ilyen tök jól húz. Csabi, nézzük meg. De a rajt például, hogy láttátok, az olyan kis elmény. Ugye ez már 2 turbós egyébként. Igen. Viszont kigyorsításon, amikor az új kört elkezded meg és egyenesbe kerül, akkor viszont onnan úgy elindul. Igen, ott is ugye hamarabb nyomtam le a gázt, és először csak kicsit, és utána csak így elindult tök szépen. Tök jó. Nagyon egyben van egyébként, tényleg. Nagyon szép busz. Szeretem az ilyet, amit Csabi különösen érdekli valamiért, mert személyes kötődés, tehát ilyenkor nagy élvezettel megy ő is. Én mindig mondom, hogy tiszta égő egy autóversenyző ilyennel jár, de hát... Ja, azt mondtam, amikor a köröd volt, hogy kutyák, gyerek, tehát szükség van rá effektív. Hát meg ugye a triatlon lemegy versenyre, meg már mentem vele úgy, hogy elmentem velük edzésre. És akkor 2 bicikli hátul keretbe simán befért az átcsülés elé. Tehát tényleg nagyon praktikus, ha így nagy dolgokat viszel magaddal. Én mondtam nekünk meg egy tárgyaló verzió, milyen jó lenne a forgatásokkal.
Egyébként az is jó benne, hogy amikor így rátérhetsz az elejére, egy ilyen ebbe a kanyarba, hogy az elején így érzed, hogy gyűri maga a gumit, és hogy visszalépsz a gázra, hogy a felem valahogy úgy fordítja be magát, hogy onnantól kezdve megszűnik ez a... Tehát hátul valahogy picit jobban hajt. Tök érdekes. Tehát, hogy szépen fordul ki. Az is milyen menő, hogy egy ilyen kaliberű autónál valószínűleg a fejlesztőknek fontos az, hogy az összkerékhajtás hogy működjön, meg jó legyen, meg ezért. Tehát nem az van, hogy tegyünk bele egy bármilyen összkerékhajtást, azt jó lesz az, hanem már ezt is fejlesztik. Meg pont azt mondtuk, még ott nem mentél, és hogy úgy látszik, hogy megy. Igen. Hát, hogy észreveszed a pályán. És itt egyenesben így meg megindul. Nagyon kíváncsi vagyok. Ez az első körömben volt bőven. Nekem ez így is nagyon tetszik. Dömérés első kör. 59,377 ezred. 59,377-es. A teljes idő 1 perc 51,41 ezred. 1 perc 51,041-es. Két körön már azért megveri még a kenemeket és meg ezért, és minimálissal van a két körön a Hemi mögött, egy körön pedig szintén 2 tizeddel. Igen. És azt úgy, hogy most nem túlpad úgy a pálya. Igen. Tehát, igen. Hogy... Ez azért nem szar. Igen. Igen. Nem gondoltuk volna, hogy nem. Ebben a tapadásban ez a nem, hogy ez ilyet tud. Igen. A 2,5 tonnás csapatszállító. Csabi, sokat javítottál. Na. 59,377, és pont azt beszélgetjük Janival, hogy így 1,5 tizedre azért megközelített. a rutin látszik. Megfőmelegedett. Hogy a remet megközelítetted 1,5 tizedre. És azért az... Ebbe a tapadásba. Igen. Figyelj, nekem jó, tudom, lehet picit elfogult vagyok, mert én szeretem ezeket a buszokat a praktikusságuk miatt, de nem viselkedett rosszul. Tehát egy ilyen nagyon kellemes, otthonos feeling, és annyira kiszámítható, mert semmi olyat nem csinál, amire ne számítanál, értem ez alatt, hogy teszi a dolgát, gyönyörűen siklik. Pedig egyébként az egész bátran mentél be az új körbe, én egy kicsit úgy húztam magamat. Szóval hogy azt hiszem, hogy ott nagyon bátran bementél az új körbe, és semmi? Tök stabil? Mintha a világ legtermészetesebb dolga lenne. Kívülről nem így néz ki. Nem? Nem. Egyáltalán, semmi agresszivitás nem volt benne, úgyhogy annyira kényelmesen, úgyhogy... Jó autó. 2,5 tonna dízel, és nagyon kényelmes. Szerintem így jobban tapadna, ez 58 biztos, de lehet 57 is. Ami azért az úgy... Ami azért sok autónak fricskát mutatna, igen. Ennyi voltunk mára, kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! A jövő héten vissza fog majd térni a normál telemetria, amikor Jánossal egyeztetünk, de valljuk be, hogy ezen a héten ezeket az adatokat nem sok értelme van ketten értékelnünk. A Charmant 84,84 km/h maximális sebességét Csabi éri el, és egyébként 6,535 ezred alatt eléri a 60-as tempót is. Még egy érdekes adat a Charmanttal kapcsolatban, ami még engem is meglepett, hogy közel 0,5 G-s oldalgyorsulást is tudott produkálni Csabi, méghozzá a fehér aszfalton a második kör kezdeténél. A Merci busz sokkal jobb eredményeket produkált természetesen a jó kis Daihatsu-nál, hiszen a maximális sebességünk ennél az autónál 102,81 km/h, míg a gyorsulási értékünk 3,931 ezred másodperc, ami egy ekkora autótól meglepően jó eredmény. A maximális gyorsulási értékünk közel 1 G, és a maximális oldalgyorsulásunk is 0,88 G, úgyhogy látszik, a Merci azért sokkal jobban elemében volt. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.